Na nézzük a napi superfood elixírtám. Ezt így Kínából készen hoztam, van benne kínai datója, kicsit más, mint a másik datója, sok-sok ásványi anyag és vitamin van benne, nagyon kevés vörös cukor, ennek nagyon magas a tápanyagtartalma egyébként, Kínában a nők esküsznek rá, főleg a menstruációs időszak alatt, úgyhogy leginkább én is csak akkor szoktam használni, és imádom. Aztán goji-bogyó, értékes antioxidánsokkal, szárított longán a magas vitamintartalma miatt és reszel gyömbér. Én pluszba adok még hozzá citromot, meg egy kis gyömbért, és természetesen datójából sosem elég. Ezeket ti is hozzá tudjátok külön is adni, és legközelebb valószínűleg én is úgy fogom, mert ez volt az utolsó ilyen csomagom. Én ezzel indítom a napot, és ezt szoktam napközben is folyamatosan újra tölteni forró vízzel, így egy idő után már nem is marad sok íze, és közben meg is eszem belőle a dolgokat, de ez így pont jó, hiszen sima vízre is szükségünk van, így ebből délutánra már csak az marad, így egész nap el vagyok ezzel. És néha szoktam főzni egy külön másik teát is, ami még extra, több superfood, mint például a hógomba, meg gyümölcs is van benne. Kifejezetten a tartalma miatt főzöm leginkább megenni, ami szintén igazi elixír, de természetesen a teát is megiszom, úgyhogy ha gondoljátok, arról is hozok még videót.